Sziasztok! A mai videóban egy afrikai antilopfaj kerül bemutatásra. Ez a faj a bongo, tudományos nevén Tragelaphus euricerus. A bongo az emlősök osztályának párosúlyú patások rendjébe, a tülkösszarvúak családjába, ezen belül pedig a tulokformák alcsaládjába tartozó faj. A csavartszarvú antilopokhoz tartozik, legközelebbi rokonai a nyala és a nagy kudu. Amúgy nagyban különbözik az említett rokonfajoktól, például abban, hogy a bongo esetén a nőstények is viselnek szarvat, ezért vannak, akik különálló nembe sorolják. Ebben az esetben a Boocircus nem egyetlen képviselője lenne. Ugyanakkor a legújabb kutatások szerint lehet, hogy a Taurotraguszok nemével áll közelebbi rokonságban, mivel a nősténynek, vagyis a tehénnek, és a hímnek, vagyis a bikának is szarva van, és a farkuk alakja is a Taurotraguszékhoz hasonlít. Különben a Taurotragus nembe két élőfaj tartozik, a jávorantilop és az óriás jávorantilop. A bongo a harmadik legnagyobb antilop a világon. Sűrű bozótosokban, bambuszerdőkben és zárt esőerdőkben honos, Bissau-Guinea, Guinea, Egyenlítői Guinea, Libéria, Sierra Leone, Elefántcsontpart, Burkina Faso, Gána, Togo, Benin, Kamerun, Gabon, a Közép-Afrikai Köztársaság és a Kongói Demokratikus Köztársaság területén. Ugyanakkor élnek elkülönült populációi Kenyában, Ugandában, Tanzániában és Szudán déli részén, ezeken a helyeken főleg hegyvidéki erdőkben. A Tragelaphus nemzetségi neve két görög szóból áll. A trág, amelynek jelentése kecske, és eláphos, azaz szarvas. Tehát kecskeszarvas. Az Euricerus faj elnevezés is két szóból áll. Az eurus szóból, aminek a jelentése széles vagy elterjedt, és a kerász szóból, ami állati szarvat jelent. Maga a bongo megnevezés valószínűleg a gaboni bantu nyelvekhez tartozó kele nyelvből származik. Két alfaját különböztetik meg. Az egyik a nyugati bongo, a nominális alfaj, a Tragelaphus euricerus euricerus. Ezt az ír zoológus William Ogilvy írta le 1837-ben. Nyugat- és Közép-Afrika esőerdeiben még viszonylag gyakori fajnak számít, de az erdőírtás azért fenyegeti. A másik a keleti bongo, vagy más néven kenyai bongo, Tragelaphus euricerus isaaci. Ezt a brit zoológus Michael Rogers Oldfield Thomas írta le 1902-ben. Ez csak Kenyában elsősorban hegyi jellegű erdőkben él. A Természetvédelmi Világszövetség az alfajt a súlyosan veszélyeztetett kategóriába sorolja. A keleti bongo méretben nagyobb és súlyosabb, mint a nyugati alfaj. 2013-ban a jelentések szerint a fakitermelés és orvadászat miatt valószínűleg csak 100 keleti, vagyis hegyi bongó maradt a vadonban. Két másik alfajt is leírtak Nyugat- és Közép-Afrikából, de ezek esetében még taxonómiai pontosításra van szükség. A bongo hossza 2,15 és 3,15 méter közötti, ebbe beleértve a farkát is, melynek hossza 50-65 cm közötti. A nőstények 150-235 kg között vannak, míg a hímek súlya 220-tól 405 kg-ig terjed. Marmagasságuk 1,1 és 1,3 méter között van. A bongoknak két nehéz és enyhén spirál alakú szarva van, egyszer csavarodik meg és hátrafele nő. A bikák szarva nagyobb, míg a tehenek szarva kisebb és vékonyabb. A szarvak mérete minimum 75 cm, de akár a 100 centit is elérheti. Ellentétben a szarvasokkal, amelyeknek a szarvát agancsnak nevezik és elágazó, ugyanakkor évente cserélődik, a bongóknak és más antilopoknak a szarva nem ágazik el és nem cserélődik. Az összes többi antilopszarvhoz hasonlóan a bongo szarvának is a belseje üreges, a szarv külső rétege pedig keratinból áll. A bongónak nagy fülei vannak, szőre gesztenyebarna vagy gesztenye színű. Testén a nyakától a faráig 10-15 keresztsík húzódik, míg a lábain fehér foltok vannak. Pofáján fehér keresztsík és pofafoltok láthatóak. A hímbongók szőrzete az öregedés során sötétebbé válik, amíg el nem éri a sötét mahagóni barna színt. A keleti bongó sötétebb színű, mint a nyugati, és ez különösen szembetűnő az idősebb bikáknál, amelyek általában gesztenyebarnák, különösen a test előső részén.
Az erdőlakó antilopok közül a bongónő a legnagyobbra. 6 és 8 közötti egyedből álló családi csoportokban él, nem territoriális, és egy tehén vezeti a csoportot, amely főleg alkonyatkor és éjszaka aktív. A bikák a bongók esetében is főleg magányosan élnek, külön a tehenes csoportoktól, ritka esetben a fiatal hímek csatlakoznak egy idősebbhez. Mint minden kecskeféle, és nem csak, szeretik a sónyaló helyeket. Ilyen helyeken nagyobb csoportok jöhetnek létre, illetve a kis családi csoportok is lazábbak lesznek. Ugyanez a felállás a nagyobb élelemforrású legelőkön is. Ritkán, de láttak már több mint 20 egyedből álló csapatokat is. A faj kedvelt élőhelye olyan sűrű és nehezen megközelíthető, hogy az 1960-as évekig az európai és amerikai tudósok nagyon kevés alkalommal tudták megfigyelni. A hegyi területeken főleg a bambuszerdőkben él, habár a bambusz nem a kedvenc csemegéje. Táplálik a levelekből, bokrokból, szőlőfajtákból, kórhadó fák kérgéből, magokból, füvekből, gyökerekből, gabonafélékből és gyümölcsökből áll, és néha akár két lábra állva felágaskodik, hogy a magasabban levő finomabb falatokat is elérje. Megfigyelték, hogy az okapihoz hasonlóan megeszik a viharok után esetlegesen elégett fát is, mivel az gazdag só és ásványi anyagforrás. Egy másik hasonlóság az okapival, habár nem rokonok, hogy a bongó is hosszú nyelvével meg tudja ragadni a füveket és a leveleket. A vemhesség ideje körülbelül 285 nap, ami nagyjából 9,5 hónap. Ezután egyetlen 20 kg körüli borjú születik, amely az első néhány napjában, amely akár több mint egy hét is lehet, a sűrű bozótosban rejtőzik, majd anyjával együtt csatlakozik a csoporthoz. Ez idő alatt az anya visszajár szoptatni. Szarvai már 3,5 hónapos korában megjelennek és gyorsan nőnek. Az elválasztás 6 hónapos korban következik be, és a fiatal bongó az ivarérettséget nagyjából 20-24 hónapos korban éri el. A hasonló méretű és korú felnőtt bikák hajlamosak elkerülni egymást. Néha találkoznak és rituálisan összecsapnak a szarvaikkal, és csak ritkán fordul elő komoly harc közöttük. Amikor a párzás idején a tehenek csordájával vannak együtt, a hímek nem kényszerítik azokat a párosodásra, és nem próbálják korlátozni a mozgásukat, mint ahogy más antilopok teszik. Félénk állatok, ha veszélyt éreznek, a sűrű erdő ellenére nagy sebességgel távoznak a helyszínről. Egy nagyjából 327 000 négyzetkilométeres elterjedésű területen a teljes bongó populációt 28 000 körülre becsülik. Ennek nagyjából 60%-a él védett területen. Habár hiányoznak a vadonbeli helyzetükről szóló információk, a nyugati bongókat jelenleg nem tekintik veszélyeztetettnek, és a mérsékelten fenyegetett kategóriába vannak sorolva. A bongok érzékenyek olyan betegségekre, mint a keleti marhavész, amely az 1890-es években majdnem kiirtotta a fajt. Ugyanakkor a golyva is megjelenhet náluk. A golyva lefolyása során a pajzsmirigy nagy mértékben megnagyobbodik és policisztássá válhat. A bongó elsődleges természetes ragadozói a leopárdok és a foltos hiénák, esetleg az oroszlánok, de azokkal ritkán találkoznak az eltérő élőhelyi preferenciák miatt. Azon kívül a pitonok fenyegetést jelentenek a borjak esetén. Az emberek természetesen bundájukért, szarvaikért és húsukért vadásszák őket, és gyakori úgynevezett bozott hús. Bár a bongókat viszonylag könnyen elkaphatják csapdákkal, az őslakosok úgy hitték, hogy ha bongóhúst esznek, vagy akár hozzáérnek a bongóhoz, akkor az epilepsziás rohamokhoz hasonló görcsöket okozhat nekik, és emiatt a bongókat más fajokhoz képest sokáig kevésbé veszélyeztette a vadászat. De manapság már ezeket a babonákat félretették, és ez vezetett a megnövekedett vadászatához. Az elmúlt néhány évtizedben a vadon élő kenyahegyi bongók száma gyorsan csökkent az orrvadászat és csapdázás miatt, és helyi populációk kihalásáról számoltak be például a kenyai Cserangani és Csephalungu dombokon.
2004-ben 18 észak-amerikai állatkertben született keleti bongót gyűjtöttek össze a floridai Yulee-ben található White Oak Conservation-nál, hogy szabadon engedjék őket Kenyában. A White Oak munkatársai a bongókkal egy kenyahegyi telepre utaztak, a Kenyahegy amúgy Afrika második legmagasabb hegye, és ott szabadon engedték a kiválasztott 18 állatot. Míg a fogságban tartott tenyésztési programok Európában és Észak-Amerikában sikeresnek tekinthetők e faj túlélésének biztosításában, addig a vadonban a helyzet kevésbé kedvező. A Bongo Surveillance Program becslései szerint, amely közreműködik a kenyai Wildlife Service-szel, nagyjából 140 egyed él a Kenya-hegyen, több elkülönült és elszigetelt csoportban. Ha jól tudom, 4 helyen. És mivel ez az elszigetelődés más csoportoktól megnöveli a beltenyészet esélyét, ezért a hegyi bongó közel áll a kihaláshoz. A nyugati, vagyis alföldi bongó területei is egyre jobban csökkennek az emberi terjeszkedés miatt, és az állomány ott is csökken. Ezért elég reális az esély arra, hogy a nyugati alfa is a veszélyeztetett kategóriába kerüljön a közeljövőben. A Washingtoni Egyezmény, vagyis a CITES a bongot a harmadik függelékben szereplő fajok közé sorolja, és csak egyetlen országból, Gánából szabályozza a kivitelüket. Azt mondják, hogy minden fogságban élő bongó a középkenyai Aberdare hegységből származik. A bongók akár 19 évig is élhetnek, és a fogságban tartott példányokat a friss lombozaton kívül főzött rizssel, szénával, sárgarépával és a legkülönfélébb gyümölcsökkel táplálják. Magyarországon sajnos nem láttam bongót, a keresésbe beleértve az állatkertjeink weboldalait is. Ha valaki mégis tud bongóról, kérem írja meg kommentben. Köszönöm, hogy megnézted. Ha még nem iratkoztál fel, ne feledd el megtenni, hogy üdvözöljünk köreinkben. Nyomd meg a like gombot, ezzel sokat segítesz, és ha bármit hozzá tudsz tenni, kérlek írd meg kommentben. Legyen szép napod!